Ha újra süt a nap, és kacag a király... Nini, az orrom már le is pirult. Ott a falti kismalacod is túl. Ott, ahol az üveget túl. Egyszer egy öreg király. Hája, haja. Mivel a sose kacagot, ezért nevezték sosem nevetőnek. Nem a sose kacagó király vagyok, hanem Béla. Az a bajom, hogy nem tudom, hogy mi a bajom. Nem mondom szépen azt, hogy á-á. Akkor mondja szépen azt, hogy á-á-á-á. Miért mondjam szépen azt, hogy á-á-á-á. Felség! Jaga! Egy hatalmas kő nyomja a szívét. Mi? Itt. Hát, hogy amikor én fiatal voltam, igen? A hétfejű sárkánnyal harcoltam. Ezt hallgassák! Bizony! Rohadt felém a sárkány, csak úgy lobogott utána a hét feje. Megáll előttem, és azt mondja nekem a sárkány első feje. Bam! Én most bekaplak. Mire én? Nyisz! Lenyisszantottam a sárkány első fejét. Nyisz! Lenyisszantottam a sárkány második fejét. Azt mondja nekem a sárkány harmadik. Mi az, német volt a sárkány harmadik feje? Ne, Dalci. Tudtam. Mire én? Nyisz! Mondom, hogy nyisz. Béla! Lenyisztantottam a sárkány harmadik feje. Azt mondja nekem a sárkány negyedik feje. Hát, én majd bekaplak. Honnan tudod? Megsejtettem. Bizony. Ezt mondta nekem a sárkány negyedik fejét. Mire felséged? Nyisz! Nem. Nem nyisz. Nem nyisz. Semmi nyisz. A sárkány nem várta meg, hogy legyisztáltam a negyedik fejét is. Elszaladt. Csak úgy lobogott utána a maradék négy fejét. Én meg megfordultam. Szép csempen hazaballak. Azóta vagyok én szomorú. Hát akkor betősi kartom. Én fiatalmaskodj a sárkány fölött fiatal öregem. Sárkány, akkor vár az életednek! Karci kard! Állj meg, ez így nem járja. Miért? Nekünk nincs kardunk. Mi lett a kardotokkal? Takarítás közben elrakjuk valahova. Hangod van. Ne! Neked! Nem énekelnél valamit? Aha. Marokkói sárkány! Nem a sárkány, most még az életednek! Mit csinálsz? Mit csinálsz? Jó, nem látod, törjük a fejüket! Lássuk, mi van benne. Kimenj is te! Csak a király előtt öreg cimbora. Így történt, hogy a sose kacagó királyból mindig nevető király lesz.